50 bukkan padló, nem ment el 200, és 200 jön a bal, én a sima bal, tő, ötödikes, és 80, és 80, jobb 11, és utána két távol, és 80, 80 átvág. Tegnap este elkezdtük az Ózi versenyt a salakon. Igazából kicsit csúszkáltunk, de élvezetes volt az éjszakai salakverseny. Kicsit úgy elhangolódtunk erre az Ózi rallira. Ma reggel kicsit megijedtünk, amikor a ködöt meg a hideget megláttuk. Kicsit óvatosan mentünk zavarom, de azt gondolom ez volt a helyes döntés. Aztán utána taktikát váltottunk, a sátai gyorsaság előtt föltettük előre a kemény keverékű abroncsokat. Jó választásnak tűnt, sátánosan jól lementünk, jó időt mentünk. Illetve a királyi körön tudtunk menni egy első időtár szakasz győzelemmel végeztük az első kört. Nyilván nem lőnk erre az eredményre, megyünk tovább, és még hiszen van még rajta 6 szakasz. Menjünk be a szervizbe, és nyomjunk tovább. 5, 4, 3, 2, 1, menjünk! Bal 6 terelős, és 50. Simoljon, mehet padló 200. 200 bal 20. És akkor sima jobbból bal egy. Jön a sima jobb, bal egyből jobb egy, patkára figyelj, enged ki, mert 50, jobb 33. Enged ki, jobb 33, patkára figyelj, bal 22 van rajta. Bal 22-ből jobb 33, törik a vége, jobb 33-nak, patkás. Bal 22, korán tő, és akkor jobb 44, fék jobb 44. Ez volt a verseny, mert én is és a csapat is már nagyon régen vártuk ezt. Nagyon ki voltunk éhezve rá. A kocsi hibátlanul működött. Voltak gondjaink, megütöttük, de az nem technikai probléma volt. Megütöttük, mert annyira gödrös, annyira rossz minőségű volt már az utolsó kirád. Az utolsó két kör, hogy ott nem lehetett elkerülni azt, hogy ne sérüljön meg, hogyha gyorsan akartál menni. Sajnos ott megsérült, a csapat nagyon nagyszerű munkát végzett, megoldották a problémát. Tökéletes autót kaptam vissza az utolsó körre, ahol másodpercek, egy-két-három másodpercekhez voltunk
a dobogóhoz, úgyhogy nagy küzdelem volt, megküzdöttünk a dobogó harmadik helyéért. Sajnos a Berza Laci defektet kapott, így másodikok lettünk, a Lacit nagyon sajnáljuk. Tehát én úgy fogalmaznék, hogy a harmadik helyre megküzdöttünk, de a második hely az ölembe hullott.